Használd a saját technikád, ami ellazult tudatállapotba visz. Jelensd ki azt a szándékod, hogy eszközként használod ezt a meditációt, hogy segítségével felgyorsuljon a gyógyulás folyamata a Föld és lakói számára. Jeleníts meg magad előtt egy fényoszlopot, amint a galaktikus központi nappal kiáradva áthalad a naprendszerünk összes fénylényén, majd a testeden keresztül a Föld középpontjába. Gondolatban jeleníts meg magad előtt egy másik fényoszlopot, amely a Föld középpontjából felemelkedve áthalad a testeden, fel az ég felé, a naprendszerünk és a galaxisunk minden fénylénye felé. Most két fényoszlopban ülsz. A fény egyszerre áramlik felfelé és lefelé. Tartsd meg ezeket a fényoszlopokat néhány percig.
lásd magad előtt, hogy a föld körül lévő életvirágarács rózsaszín istennői fénnyel, az antüzének fehér fényével, Mihály arkangyal kék lángjával, az ibolyalánggal és végül zöld és aranyfénnyel világít. Lásd magad előtt, hogy ez a fény kiterjed a bolygó azon területeire, ahol a legnagyobb szükség van a gyógyulásra, a védelemre, és megakadályozza, harmonizálja és meggyógyítja a háborús övezeteket és a konfliktusos területeket. Kulcsfontosságú fénymunkásokat és kiszivárogtatókat érő támadásokat. A szélsőséges időjárási körülményeket és a pusztító tüzeket. A veszélyes tektonikus aktivitást,
az állatok, növények és az ökoszisztéma ellen elkövetett visszaéléseket. Lásd magad előtt, hogy a felszínen minden helyzet harmonikussá és megnyugtatóvá válik. Minden érző lény védelmet és egészségügyi ellátást kap, és minden szükségletét kielégítik. Jelenítsd meg magad előtt, hogy ragyogó fehér fényben világít azoknak a kabal középvezetőknek a lélekcsillag csakrája, akik részt vesznek a sötét erők műveleteiben. Jelenítsd meg magad előtt, hogy egy örvény formájában terjed lefelé ez a fény a lélekcsillag csakrájukból és a személyiségükbe és az energiamezőjükbe. És arra inspirálja őket, hogy abba hagyják ezeket a tevékenységeket és pozitív és alkotó módon csatlakozzanak a társadalomhoz. Jelenítsd meg magad előtt, hogy a fényerők szerte a bolygón megérkeznek a Föld felszínére. Megtörténik az esemény, és végre felszabadul a Föld. Az Istennő békét akar, és béke lesz.